Na, ugye te vagy Molnár Krisztián? Igen. Júj, hallod? Hát és mikor lesz bebaszós live? Holnapra tervezem. Júj, most Molnár Krisztiánnal beszélek, tényleg, Molnár Krisztián, nagy rajongód vagyok amúgy. Nem jutok szavakhoz. Molnár Krisztián, mesélj már magadról valamit. Itt a GoPro. Bingok. Itt a GoPro. Persze. És most milyen Akartál vlogot is tervezel? itt van? Lesz kocsi vlog még? Ezt nagyon szeretnék. Igen, persze. És akkor te vagy Molnár Krisztián? Igen. Tényleg? Igen. Jó, de miért nem az a neved? Kamu név. Ja, gondolom nem akarod, hogy sok rajongó megtalálja meg ilyenek. Persze. Mindjárt jövök. Akkor most ne menj el, mert most sietek. Na, akkor szia. Júj, Molnár Krisztiánnal beszélhettem. Na, skacok, ne vegyétek ám komolyan. Köszönöm szépen a figyelmet, 20 like és következő ilyen. Sziasztok!